Új vezetők. Az Egyesített Bölcsödét januártól Németh Lászlóné irányítja, aki 37 éve dolgozik kisgyermeknevelőként, 6 éve Budaörsön. A Városi Könyvtár igazgatója ugyancsak januártól Csabai Károly lesz. Ő több könyvtár vezetése mellett matematikát is tanított főiskolákon, illetve egyetemen. És az építészeti tervek engedélyeztetésére várnak, amíg ez nincs meg, a német önkormányzat külső forrása sem tud pályázni a Heimat Múzeum felújításához. Kezdődik a Városi Magazin. A stúdióban Kállai Lajos. Mai műsorunkban két új intézményvezetőt is megismerhetnek, mindkettejük kinevezéséről a legutóbbi ülésén döntött az önkormányzat képviselőtestülete. Jó estét kívánok! Kezdjük az Egyesített Bölcsödével, aminek a vezetője januártól Németh Lászlóné lesz. Ő 37 éve dolgozik kisgyermeknevelőként, 6 éve Budaörsön. 2012-től ő a 100-szor szép bölcsöde irányítója. Legfontosabb terve, hogy az intézményekben továbbra is megmaradjon a magas színvonalú ellátás, ami jó a gyerekeknek és jó a dolgozóknak is. Zsip, zsup, kender, zsup, tartsd a lábát, ha meg, ázik, kidob, jó, zsup! Budaörsön ma jóval az országos átlagon felüli a bölcsödei ellátás színvonala. Az Egyesített Bölcsödék Dózsa György utcai épületében, a Pittypang bölcsödében jelenleg 140 gyermeket tudnak ellátni. A Lévai utcában található 100-szor szép bölcsöde pedig 120 gyermek befogadására alkalmas. A fejlesztő pedagógusok munkáját sószoba, tornaszoba és uszoda is segíti, így lehetőség nyílik az integrációra is. Jelenleg 12 sérült gyermek egészséges fejlődését tudják biztosítani az intézmény keretein belül. Itt Budaörsön egy 21. századi bölcsödéket lehet találni, itt egy nagyon jó színvonalú ellátás folyik, mint szakmailag és mint tárgyi feltételek alapján. Az önkormányzat nagyon jó feltételeket teremt a bölcsödéinek. Én azt hiszem, hogy az, ami ebben a két intézményben megtalálható, az egy nagyon jó működő bölcsödében is megtalálható. Az, hogy a város ilyen színvonalú ellátást tud biztosítani, részben az önkormányzat elkötelezettségének és anyagi szerepvállalásának, részben Vokony Éva és Németh Lászlóné elhivatott szakmai munkájának köszönhető. 2015. decemberében Vokony Éva nyugdíjba vonul. A testület döntése alapján a munkáját intézményvezetőként Németh Lászlóné folytatja majd 2016. január 1-től. Én 1978 óta dolgozom ezen a pályán. Ugye a családomban is volt, hát akkor még gondozónőnek hívták, és én onnan kaptam ezt a kedvet, hogy én is ezt a pályát szeretném végezni. 2009 óta dolgozom Budaörsön, az Egyesített Bölcsöde vezetővel. Együtt írtuk a szakmai programot, együtt terveztük az új bölcsödének a létrejöttét, a munkálatokat együtt vittük végig. Ennek köszönhetően a munka a stafétaváltással töretlenül folytatódik tovább. A szakmai programunkat természetesen az első meghatározó pontja az, hogy a gyerekeket feltétel nélküli szeretettel kell fogadnunk. Tehát a szeretet az egy nagyon meghatározó dolog. Arra épül még a programunk, hogy nagyon jól képzett szakemberek gondozzák ezeket a gyermekeket. Ennek érdekében mindent megteszünk, hogy olyan továbbképzéseken, olyan előadókat hívjunk, ami mindig segítik a munkájukat a dolgozóinknak. Annál fontos a kapcsolattartás a szakmai programon belül, hogy tudjuk a szülőkkel tartani a kapcsolatot, hogy kérdezzük, hogy a véleményüket kikérdezzük, hogy mit szeretnének ők, hogy milyen új dolgokat vagy egyéb szolgáltatásokat várnának még el tőlünk. És természetesen az is nagyon fontos, hogy mi is jól érezzük magunkat ebben az intézményben, mert úgy tudjuk igazán jól nevelni, jól gondozni ezeket a gyermekeket. Az intézményben a szakképzett nevelők mellett egy gyógytornász és egy gyógypedagógus is segíti a szakmai munkát. Emellett tanácsadást is tartanak, zenés foglalkozásokat felnőtteknek és gyerekeknek közösen, és időszakos gyermekfelügyeletet is vállalnak esetenként. Az Egyesített Bölcsödében, a Pittypang Bölcsödében vannak sérült gyermekek, ott van gyógypedagógus, gyógytornász.
ők látják el ezeknek a gyermekeknek a gondozását és nevelését. Mindenféle tárgyi feltétellel rendelkezünk ahhoz, hogy magas színvonalon tudjuk folytatni a korai fejlesztést, hisz mi évekkel korábban is mindig megtettük azokat, hogy kellő eszközök legyenek. Ugye átkerült a klikhez a korai fejlesztés, de szerencsére a gyógypedagógusunk az napi szinten a bölcsödében van, és hát továbbra is tudja segíteni a kisgyermeknevelőknek a munkáját, és együtt fejlesztik ezeket a gyermekeket. Németh Lászlóné 2016. januárjától veszi át az Egyesített Bölcsödék vezetését. A jelenlegi magas színvonalú szakmai munka és ellátás mellett a szülőkkel szeretné még szorosabbá tenni a kapcsolatot, bevonva őket a bölcsödék mindennapi életébe, javítva ezzel az otthon, a bölcsöde és az óvoda közötti átmenetet. Műsorunk folytatásában egy másik megválasztott, egy másik intézmény új vezetője, Csabai Károly, aki a Városi Könyvtárnak, a Gróf Bercsényi Zsuzsanna Városi Könyvtárnak lesz az igazgatója január 1-től. Jó estét kívánok, köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. A pályázatában írt ön magáról, először hadd kérdezem személyes dolgokról, és ahogy látom, az életrajza az keveredik a matematikával és a könyvtárral, holott ez a két dolog számomra két különböző dolog, tehát aki matematikával foglalkozik, az nem igazán irodalmár és nem igazán könyvtáros, vagy fordítva, de nyilván önnél ez másként van, mert hogy az ELTE BTG központi könyvtárának volt az igazgató helyettese, aztán a Tessedik Sámuel főiskola adjunktusa, majd a Mezőberényi Városi Könyvtár könyvtárosa, tehát ismét könyvtár, és aztán 2013-tól a Pázmány Péter Katolikus Egyetemen tanított matematikát a digitális bölcsészet szakon, ha jól mondom. A kettő hogy keveredik? Én is üdvözlöm tisztelettel szerkesztő urat és a nézőket. Keveredni úgy keveredik, hogy a két szakma egyáltalán nem idegen egymástól. A könyvtár szakmának a missziója az, hogy szervezetlen információból szervezett információt állítsunk elő, és ez az információ szervezés, ez a feladat, ez egy matematikai hátteret, egy matematikai apparátust igényel. Az én esetemben a személyes történetem az, hogy amikor kikerültem az egyetemről, mint matematikus, egy alkalmazott matematikai területen, a programtervező matematikus szakon végeztem, akkor ez a könyvtár világban, a könyvtárak világában, akkor ez egy keresett szakma volt, akkor számítástechnikai fejlesztések voltak, én a műszaki könyvtárba kerültem, mint friss diplomás, és hát így maradtam itt a könyvtár szakmánál. Igen, keveredik a kettő, büszkén mondom, hogy miközben igen, matematikus volnék, de azt gondolom, hogy hát nincsenek távol a humaniórák a szívemtől. Ez azt is jelenti, hogy ha átveszi a könyvtár irányítását, akkor a digitális könyvtárat bővíteni, fejleszteni szeretné. Ugye most is vannak kiadványok a Városi Könyvtárban, elsősorban helytörténeti kiadványok, amelyek online, az interneten elérhetőek, de akkor ezeknek a száma a köre bővülni fog majd? Mértékkel is józanul. Józanul. Tehát alapvetően azt kell látni, hogy tehát két dolgot kell megkülönböztetni. Az egyik, hogy azt kell látni, hogy a könyvtár egy 5000 éves szakma, a könyvtárosság. Ilyen szempontból mindegy az, hogy ez a bizonyos szervezendő információ, amiről az előbb beszéltem, az a kőtáblákon jelenik meg, vagy az e-bookokon jelenik meg, ez mindegy. Információ jelenik meg, szervezni kell az információt, információt kell szolgáltatni az információról, tehát egy metainformációt kell adnunk, ez a könyvtárnak a missziója. Ez az egyik igazság, és ezt szem előtt fogom tartani. Tehát, hogy a digitális információ hordozókra való odafigyelés, a rákészülés, a könyvtárnak a készsége az meglegyen. A második dolog, amit ugyanakkor szem előtt kell tartani, és amit nem szabad az előbbinek a bűvöletében, nem szabad megfeledkezni, az az, hogy kétféle könyvtár használat van. Az egyik, egy egyetemi vizsgára készül valaki, és meg kell néznie, hogy mikor halt meg Könyves Kálmán, vagy ha matematikáról, szakmámról van szó, akkor hogy
fest pontosan leírva Barhill-lemma. Ennek utána lehet nézni az interneten, utána lehet nézni digitális forrásokban, tökéletesen alkalmas. De ez nem ugyanaz, mint mikor megfogok egy regényt, magammal viszem ágyba, utazáshoz, ilyenkor a hagyományos hordozó, a hagyományos papír alapú hordozó a megfelelő. Ennek élettani és praktikus okai, felsorolhatatlan sok oka van, hogy miért van ez így, és világosan látszik is, és ezt egy települési könyvtár vezetőjének teljesen evidenciába kell tartania, hogy annak a közösségnek, amelyik ezt a könyvtárat használja, elsősorban erre van igénye. Tehát én így megmaradnék így ennek a két serpenyőnek az egyensúlyában. És akkor ez azt is jelenti, hogy ha a következő 2-3-5 évben bemegyek a könyvtárba, és szeretnék egy regényt elolvasni, akkor nem csak hagyományos kötött formában, könyvformában vehetem ki, hanem mondjuk e-bookként is kölcsönözhetem? Vagy e-bookként is megvehetem? Kölcsönözheti. Mindenképpen kölcsönözheti, tehát a könyvtár sohasem lesz az intézmény, amelyik árul. Na, de ezt le lehet másolni a mai korban. Tehát kapok igen, egy fájt, azt le tudom másolni. Ennek van egy egészen szövevényes szerzői jogi háttere, és engedje meg szerkesztő úr, hogy ebben most nem menjünk bele. De igen, hozzáférhető lesz, lehet, de csak azt tudom mondani, hogy itt van egy könyvtárhasználó közösség. Tehát a közösség szót hangsúlyoznám, és a közösség igényeinek megfelelő mértékben lesz hozzáférhető, és tolódik majd el esetleg a papír hordozó felől az e-book irányába. A tapasztalat az, mióta az e-book, mint egyáltalán alternatíva megjelent az olvasás kultúrában, egyelőre nincs robbanásszerű áttörés, tehát nincs áttörés. Tehát ezek az igények, akár mondjuk a gyerekirodalomra gondolok, akár arra nyugdíjas társadalomra, amelyik törzsközönsége egy települési könyvtárnak, akár egyetemista közösségre, amelyik egyetemi tanulmányainak a során használja a könyvtárat, nincs robbanásszerű áttörés. Tehát ebben én még azért visszafogottabb maradnék. Az ön pályázatában vagy felfogása szerint mennyiben városi egy városi könyvtár? Tehát mondjuk egy Mezőberényi vagy egy Hajdúsámsoni városi könyvtárhoz képest 95%-ban ugyanaz kell, hogy legyen a budaörsi könyvtárban, és mondjuk 5%-ban eltér, mert hogy helytörténeti vagy helyi kiadványoknak is meg kell jelennie? Meg, igen, és mint ilyen azonos a missziója a Hajdúsámsoni, a Mezőberényi és a többi. Körülbelül ez ugye a település méretből következik. Tehát ezek a települések, amelyeket említett, ezek a budaörs méretű települések, és igen, nincs elvi különbség az egyik vagy a másik településnek a könyvtári kiszolgálása között. Igen, ez meggyőződésem, hogy ennek egyformának kell lennie. És mi a helyzet a helytörténettel? Tehát az én kedvenc kérdésem, hogyha valamit 10-15-20-25 évről keresek Budaörsről, akkor azt nagyon nehezen találom meg, vagy lehet, hogy nem is találom meg. Azt szoktam válaszolni erre a kérdésre, és jól emlékszem, le is írtam, hogy ez a települési könyvtárnak talán a legfontosabb feladata. Tudnélik, bármi mást elmulasztunk, nehogy Isten, nem vásárolunk meg egy könyvet, amelyet a közönség jó szívvel látna a könyvtárban, elmegy egy másik könyvtárba, kicsit kényelmetlen, de hozzájut. Nem hívunk meg egy előadót, vagy egy írót, egy íróolvasó találkozóra, a közösség, akit igazán érdekel, Budaörsről van szó, Budapesthez közeli településről van szó, egy másik helyszínen találkozik azzal az illető reménybeli vendéggel, akit mondjuk elmulasztottunk. Nem mondom azt, hogy ez jó dolog, de ezek pótolható hiátusok. De azt, hogyha mi nem végezzük el a helytörténeti munkánkat, azt senki nem fogja megcsinálni helyettünk. Tehát abban nincs pardon. A helytörténet, egyrészt
gyűjtése, másrészt pedig, mert tudni kell, hogy nagyon sok színvonalas amatőr munka van a helytörténet. Az amatőr szót most abszolút pozitíve értem a helytörténetírásban, tehát ezeknek a figyelemmel kísérése, támogatása és természetesen gyűjtés, szükség esetén valamilyen sajtó alárendezés, ez könyvtári feladat, és mindenképpen hát a gyűjtött, feltárt helytörténeti irodalomnak a rendelkezésre bocsátása, ez alapfeladat. Így gondolom én is. Lesz például januárban egy nagy ünnepség, akkor lesz ugye 30 éves Budaörs, 30 éve lesz város Budaörs, rendezett egy fotópályázatot, és majd egy reménybeli kiállítást és a Városháza. Gondolom és feltételezem és kérdezem, hogy például azok a képek, amik ott megjelennek, azok majd utána elérhetőek lesznek a könyvtárban is. Igen, most én is azt tudom válaszolni, hogy feltételezem. Nyilván ezekben a feladatkörökben a könyvtárnak azért pozícionálnia kell magát. Tehát a könyvtár, én nagyon óvnám a könyvtárat, meg saját magamat is attól, hogy szereptévesztésbe essünk. Tehát a Budaörs városnak van egy rendkívül magas színvonalú kulturális élete, egy intézményrendszer. A könyvtárnak az intézményrendszerben elfoglalt helyét kell megtalálnia, és azt kell végezni, amit meg tudunk, és mi képesek vagyunk, alkalmasak vagyunk, és mi tudunk a legjobban végezni a szinergikus együttműködésben. Az összes többi kulturális intézménnyel én kapcsolatot fogok teremteni az összes többi kulturális intézménynek a vezetőjével, sőt, más szereplőkkel, kulturális életben, szakmai területen, városvezetés területén, és a könyvtárat ilyen szempontból igyekszem optimálisan pozícionálni. Nem biztos, hogy minden gyűjtés, minden rendezvényszervezés a könyvtár feladata lesz. Biztos, hogy vannak olyan feladatok, amelyeket más intézmények nálunk jobban tudnak csinálni. A cél az, hogy a budaörsi közösség a lehető legmagasabb színvonalon legyen kiszolgálva. Ez vonatkozik akkor a programokra is? Tehát a könyvtárban most vannak zenei estek, vannak kiállítások, rendeznek gyerekprogramokat és diafilmklubot. Ezek folytatódnak majd, vagy meggondolja, hogy mit folytat és milyen újdonságokat hoz? Feltétlenül itt csak magamatól ismételni, tehát hogy egy célszerű együttműködésre kell törekedni, amiből majd az optimumot hozzuk ki. Ha a könyvtár azt képzelné magáról, hogy ő egy színház, akkor abszolút szereptévesztésben lenne, és akkor a közösség kiszolgálásáért végzett közös munkában, amelyet az összes többi kulturális intézménnyel együtt végzünk, többet árt, mint használ. Tehát a könyvtárnak meg kell találni a racionális pályát, ahol az ő helye van. Erre teljesen el vagyok tökélve, hogy erre törekedni fogok, de szerkesztő biztos megérti, hogy most ennél az asztalnál ülve ebben az időpontban még nem tudok válaszolni erre a kérdésre úgy, ahogy mondjuk egy év múlva tudnék, hogyha újra megtisztelnek azzal, hogy meghívnak és meghallgatnak. Hát nem csak, hogy egy év múlva, hanem szeretném, hogyha szoros lenne a kapcsolatunk, és többször is jönne hozzánk, és többször is beszámolhatnánk különböző fejlesztésekről, programokról. Boldogan, én akkor most rögtön itt ezen a helyen meghívom a Városi Televízió munkatársait a könyvtárnak minden eseményére. Tehát ott önöknek Biankó belépőjük van, és nagyon boldog leszek, és nagyon fogok örülni annak, hogyha a városi könyvtári eseményeknek a közösséghez való eljuttatása, a közönséghez való eljuttatása az így egy ilyen együttműködés formájában olajozottan menni fog. Ez eddig is így volt, nekünk kötelességünk, hogy minél több mindenről beszámoljunk, persze, ami erőnk engedi. Köszönöm szépen, hogy itt volt. Én is köszönöm. A Heimat Múzeum felújításával folytatjuk, ez többször is szóba került az elmúlt testületi üléseken. A Fidesz frakció a tetőszerkezet felújításának tervezéséhez kért anyagi támogatást. Akkor a polgármester azt mondta, hogy felesleges, mert a tervek készen vannak. A munkákat pedig nem csak önkormányzati forrásból, hanem a jövő évi nemzetiségeknek járó emelt támogatásból, illetve pályázati forrásokból finanszíroznák. Nos, ez a múlt, és hogy mi a jelen meg a jövő, vagyis hogy hogyan látja az intézmény és az azt működtető német önkormányzat a teljes intézmény felújítását? Nézzék!
Ennek a tájháznak a hátsó traktusa az olyan mértékben életveszélyessé vált, és mondom, ezt szakmai szemmel is megerősítették, hogy ki kellett írnunk, hogy életveszélyes, tehát belépni nem szabad. Ezeket a problémákat 2015. júniusában említette Gajdos Frank Katalin, a Heimat Múzeum igazgatója. Ezzel együtt szomorúan mutatta be a máladozó tetőgerendákat, a víz alatt álló pincét és az aládúcolt helyiségeket. Azóta igazából nem változott semmi, ugye, mert ez egy műemlékvédelem alatt áll épület, tehát itt ugye minden egyes lépést azért sok egyeztetés előz meg, és maga ugye a múzeumnak a felújítása is azért folyamatos téma és folyamatos kérdés, és hogy hogyan, milyen módon lehet ezt megoldani. Egyeztetünk ugye a Városházával is. Egyébként a legutóbbi megbeszélgetésünk óta, ugye azóta volt tábor is, tehát hál' Isten nem történt semmi probléma, ugye itt nem változtak a dolgok. Minden esetre a Városházával a tervek már akkor elindultak, Orbán Tibor építész úr elkészítette a aktualizált terveket. Ezeket a Városházán ugye megkapta a Városház, és két alkalommal a főépítész úrral is volt egyeztetés, a építész úr és a főépítész úr között is a javítások, illetve a változtatások megtörténtek. Úgyhogy igazából most várjuk, hogy a Városházán mikor lesz ennek a tervnek a kihirdetése, és gondolom akkor arra kapunk meghívót, és akkor onnantól végül is a tervek azok teljes mértékben elkészültek, tehát minden olyan kérdés, hogy pályázaton, hogyha elindulunk, akkor van esélye, az akkor erre a válasz igen. És időközben akkor egy pályázaton is elindultunk, Ritter Imre segítségével hallottuk, hogy a Hermann Niermann Stiftung az nagy szeretete, vagy hát általában elsősorban ilyen magyarországi német kötődésű, vagy kisebbségekhez köthető fejlesztésekben tud esetleg segíteni, támogatást nyújtani pályázatok útján. És hallottuk például, hogy Vörösváron is ugye az egyik iskolának a kollégiumát is a Hermann Niermann Stiftung által lett felújítva. Úgyhogy reménykedünk abban, hogy ez a pályázat, amit benyújtottunk, hogy ez is talán pozitív elbírálásban részesül a múzeum, és akkor így ilyen módon is valamilyen támogatásban részesülünk, és akkor ezt természetesen a felújításra fogjuk fordítani. Ehhez persze szükség van a jogerős és engedélyeztetett építészeti tervekre, és persze a kivitelezéshez szükséges forrásokat is biztosítania kell a városnak. Még mindig úgy, ahogy tartunk, hogy a tervek készülnek. A tervek egyszerűen nem tudom miért, mindig valami miatt vissza módosításra kerülnek, vissza a tervezőhöz, és mi azért ütöttük a vasat, és mondtuk, hogy ha már tavaly, vagy illetve az idén nem tudunk pályázati pénzhez, meg semmihez városi támogatáshoz jutni, akkor legalább jövőre legyen lehetőségünk arra, hogy ilyen pályázatokon el tudjunk indulni. De pályázaton nem tudsz indulni tervek nélkül, csak a kész terveid vannak. Most ott állunk, hogy jó, hát legyen, de ahhoz, hogy az ember egy érvényes pályázatot elkészítse, arra kész tervekkel kell rendelkezni. És mai napig ott állunk, hogy még mindig nincsenek. Több szempontból is fontos lenne az, hogy végre kimozduljanak a holtpontról, hiszen úgy tűnik, hogy 2016-ban nő a nemzetiségekre fordítható állami forrás, így egy jó terv és egy sikeres pályázat akár tehermentesíthetné is részben az önkormányzatot, és csökkenthetné a kiadásait. Ritter Imre, mint parlamenti szószólónk, ugye a magyarországi németek parlamenti szószólója is jelezte, hogy ugye a nemzetiségeknek egy ilyen komoly összeg fog megnyílni 2016-ban felújításokra is, úgyhogy reménykedünk, hogy ugye a 13 kisebbség közül mi is egy szeletet vagy egy segítséget kapunk ebből, és hát, hogyha az ember pozitívan gondol a jövőre, akkor végül is, hogyha mondjuk ilyen módon kapunk támogatást, tehát állami támogatást 2016-ban, valamint esetleg van esélye, hogy ezen a pályázaton is valamilyen anyagi támogatásban részesülünk, akkor igazából tényleg elindulhat már a felújítás, és ugye hát mindig van a prioritás, hogy itt látjuk a múzeumnál, hogy aládúcolt épületrésszel együtt tudjuk bemutatni gyerekeknek is ezt a múzeumot, tehát ez az, ami a legfontosabb, hogy innen a tájháztól induljunk a felújításnál, de az irodai épületnek is nagyon komoly problémái vannak, fal repedezett, illetve hogy a tetőszerkezet, hát ezt maga ugye az építészek is megállapították, hogy ez egy nagyon komoly felújításra szorul, tehát itt ugye akkor elindulunk a tájháznál, aztán az iroda épületnél, és esetleg utána további fejlesztésekkel is tudunk talán gondolkodni, ha elindul ez a több lépcsős felújítás.
Ehhez Boros György szerint a késztervek mellett arra is szükség van, hogy a város a jövő évi büdzséjében biztosítson forrásokat a munkákra, amelyeket aztán csak akkor kellene maximálisan felhasználni, ha a pályázati és az állami forrásokat nem sikerülne megszerezni. Azon a legszebb, ha minél jobban tudnák termentesíteni az önkormányzat költségvetését, és pályázaton tudnánk annyi pénzt szerezni, illetve nyerni, hogy ezeket meg tudjuk valósítani. Na de mi van akkor, hogyha nem rózsaszín minden, és csak egy részét sikerül megszerezni, vagy egy részére támogatást kapni, akkor szerintem abban kéne, azért kellene egy olyan forgatókönyv, egy B-terv, amikor azt mondom, hogy jó, de akkor most lépjünk tovább, mert ha az most nem jött létre, akkor mi támogatjuk ezt X összeggel, hogy ez megvalósuljon, és akkor a kész tervek alapján már lehet lépegetni, újabb pályázaton részt venni, és akkor esetleg, hogyha az ember ott sikerül nyerni egy pályázaton, akkor megint csak az önkormányzatot elmentesítjük. És mi azért szeretnénk mindenféleképpen rendbehozni, mert nem csak a tájházról van szó, hisz körbe kell nézni az egész múzeum épület tetőszerkezete, hát tönkre van menve, a tető, gerendák, fák, lécek, cserépécek, mind el vannak rohadva. De mindig azt mondtuk, és illetve azt az ígéretet kaptuk, hogy jó, majd jövőre, most az ideiben nem fér bele, a fa az megismer a fizikát, és rohad tovább. Ha jön a téli időjárás, így azt nem tudjuk, milyen hó lesz, milyen súly kerül a tetőkre. Elképzelhető, hogy beszakad, beázik, hát ugyanúgy, mint a túloldalon, hogy tönkre megy az egész tetőszerkezet. A Budaörsi Televízió műsorának folytatásában Eldési Zoltán várja önöket a hónap sporthíreivel. Mindjárt kezdődik a Sportmagazin, de még mielőtt átadnám Zolinak a stúdiót, nézzék meg, milyen szabadidős programok lesznek a következő pár napban Budaörsön. Die Sprache des Herzens elnevezésű német nyelvű konferenciáját tartja a Heimatmúzeum, helyileg az ifjúsági klubban csütörtökön 9-től 15 óráig. Mitől válik egy találkozás meghitté és egy kapcsolat bensőségessé? Mitől különbözik egy meghitt kapcsolat a társfüggőségtől? Egyebek mellett ezeket a kérdéseket is megválaszolja Pál Feri atya a Függőségtől az Intimitásig című előadásában, melyet a Jókai Mór Művelődési Központ kapcsolatok sorozatának keretében tart csütörtökön 18.30-tól. Szörényi Levente, Kossuth díjas zeneszerző tart előadást Színház és Történelem elnevezéssel a Kamaraerdei Közösségi Házban pénteken 18 órától. A belépés ingyenes, de az ülőhelyek biztosítása miatt a szervezők kérik, hogy jelezzék részvételi szándékukat a 0630 48 77 885-ös telefonszámon. Aztán a Hit, ami mindent visz címmel tart előadást Szabó Péter sikertréner az IFI Klub Szülők Akadémiája sorozatának részeként pénteken 19 órától. És végül, de nem utolsó sorban, művészeti napoknak ad helyet a lakótelepi közösségi ház. Pénteken 17 órától a selyemfestést lehet kipróbálni. A részletekről a 0630 613 8240-es telefonszámon tudnak érdeklődni. Bízom benne, hogy találtak kedvükre való szórakozási lehetőséget a programajánlóban. Ha kérdésük vagy véleményünk van a témáinkkal kapcsolatban, akkor a 611-522-es telefonszámon vagy a szerkesztőség@bvtv.hu e-mail címen tudnak minket elérni. Mára köszönöm megtisztelő figyelmüket, jó szórakozást a Sportmagazinhoz, viszontlátásra!